Arra gondoltunk, hogy ma délután, ha már én is idejöhettem, és az a megtiszteltetésért, hogy itt énekelhetek önök között, akkor valósuljanak meg az álmok. Én nagyon-nagyon szeretek énekelni kollégákkal, kolléganőkkel, hát látták, hogy szeretek énekelni muzsikusokkal is, úgyhogy én nagyon boldog voltam, amikor elérkezett hozzám az a felkérés, hogy ha már itt vannak a csodálatos művészek, és én jövök közvetlen utánuk, akkor egy duett erejéig keveredjünk össze. Hát most ezt a csúnya szót használtam, hogy keveredjünk össze, inkább azt mondanám, hogy jöjjön létre valami csoda, valami, ami számomra is nagyon izgalmas, hiszen mi sem énekeltünk még együtt soha a színpadon, tehát megint egy ős bemutató következik. Egy gyönyörű musical, nem véletlen, hogy ebből szerintem, ezért választottad ezt a musicalt, ez a Jekyll és Hyde című musicalből. Ezt nagyon sok lány énekli egyébként a színpadon, ezt a duettet, illetve hát nem duett, most duett lesz, de most ezt ketten fogjuk elénekelni, és az előbb már hallhattuk, ilyen csodálatosan énekeltél a Rudolfból például, ez nekem nagyon tetszett, úgyhogy kérnék egy nagyon nagy dörgő tapsot Kanyik Nikinek! És akkor következik a Jekyll és Hyde-ból, talán a legszebb, de megígérhetem önöknek, hogy olyan csodálatos melódia lesz, ami tényleg rögtön bebújik az ember szívébe, meg a bőre alá. Tehát következzék a Csillagok idején.